Sziasztok, kalandozók! Készen álltok a nagy versenyre? Ez az! Nem baj. Győzve bárda tőle, nem? Kezdjünk mi is neki. Ki az első jelentkező, aki jönne? Gyere! Minek? Dehogy mondom. Nem. Na. Akkor. Jöhet a kérdés? Szupi. Na. Ki a legöregebb, legrégebbi Android Westworld parkjában, aki még üzemel? Westworld? Nem baj. Arnold, Bernard, Dolores vagy Maeve? Sugok a Abi az fiú. Ilyen westernes történet. Melyik szimpatikus? Jó. Nem, jó. Nagyon jó. Na. Dolores az olyan jó hangzik, nem? Nekem most hirtelen a Stephen King-ben jutott eszembe. Igen. Akkor jelöljük meg a C-t? Igen. Jó. Akkor a C. És igen! Nyert! Kapsz egy ilyen cuki tollat. Jó, köszönöm. Tassa teki. Juhú! Következő versenyző. Most arra nem néztem. Bocs. Jó, hát majd. Jó, majd sorra kerül. Hogyan lesz a szerencse? Szia! Kövi kérdés. Mi a tanuki különleges képessége a pompokóban? Alakváltás, láthatatlanság, hallhatatlanság, vagy teleportálás? Pompokó, tanuki. Tanuki, helyemre teszem is. Nem. Nem? Na hát totozzuk ki. Tehát alakváltás, tanukik. Azt tudod mi? A tanukik? Egy kis tuki kis állatka. Egyébként nyest kutya. Egyébként érdemes megnézni a filmet, ha már nem láttad, ezt majd illene bepótolni. Tehát, láthatatlanság. A és a B. Na, ez egész jó. Na. Na? Jó. Á. Oké, és nézzük a helyes választ. Hát hihetetlen. Szupi! Tessék, egy poki! Következő. Pili! Röpülj ide. Bár mondjuk most nincs a szárnyad, de jöhet. Jó. Izgulsz? Nagyon. Nem baj. Jöhet a következő. Milyen színű Hinamori Amu, negyedik sugókarája Dája? Kék, zöld, sárga vagy piros? Láttad a sugókarát? Gyerekek, ez komoly dolog. Tehát így eljönni ide, ez szégyen. Tehát, hogy... Jó. Dája, szerinted milyen, úgy így hangzott rá, hogy milyen szín lehet neked? Milyen színű teszed be? Nem. Igen? Tomi? Segítek egy kicsit. A karái, azok a francia kártya figurái. Tehát a francia kártya figurái, tehát a pókerkártyát csak láttál, tehát... Nem mindig a kedvencidet válasz már. Mit szólsz ahhoz a sárgához? Jó? Sárga. Jó, akkor legyen sárga. És mi a helyes válasz? Hú, sárga! Egy tojás. Szívesen.
Ki a következő verseny? Ah, gyere, Saci, gyere! Gyere! Látom, hogy olyan buzgó jelentkeztél. Ez talán könnyű lesz. Jó, kövikövítés. Igen. Ja, persze. Az Attack Titanban melyik légió az, ahova csak a 10 legjobb végzős kadét nyerhet felvételt? A felderítők, B a helyőrség, C a katonai rendőrség, vagy D a kiképző hadtest? C. Hát na, hát most. De szerinted az? Az C, legyen C. Jó, legyen C, katonai rendőrség. Helyes válasz? Ez az. Jó, mert mi nem. Téged pakolni. Tessék, kutató. Ki következő? Vállalkozó kalandozó? Hát te már voltál. Hát nem jó. Ott a cicafülű hölgy. Fáradjon fel a színpadra. Közben jöhet a kérdés. Jaj, mi ez? Hol vagyunk? Jó. Kihez hasonlítja magát Dopinder, Deadpool indiai taxisofőrje? A. Kirsten Dunst, B. Ryan Reynolds, C. Ray Kapoor, vagy D. Tom Cruise? Na hát menjünk így végig. Kirsten Dunst, azt így... Láttad a Deadpoolt? Jó. Ez most ilyen friss, nagyjából friss film. Taxisofőr megvan? Igen. És miről beszélgetnek? Milyen filmről beszélgetnek? Hogy olyan akarok lenni, mint abba a filmbe. Az, amikor megláttam a vért. Három férfi van, és egy nő. Karakter. Márhogy színész. Aztán. Legyen az A, Kirsten Dunst, az olyan szimpatikus. Jó, akkor legyen az A. Helyes válasz. Ez az. Ő nyert. Egy pokit. Tessék. Következő versenyző. Viga, gyere. De láttam. Láttam a szemedbe. Jó. Kövi kérdés. Jó. Hát, na. Szóval. Ez most egy játék, gémeres kérdés lesz. Hol jelent meg legkorábban Nier Automata? Amerikában, Európában, Japánban, vagy mindenhol? Na? Nier Automata, ez megvan ez a játék? Vagy csak a hype-os cosplay-eket láttad még belőle? Semmi. Tudod, ez a fekete csajszi, nagy, ekkora izé, hordónyi izé, karddal járkál, kis robottal. Na, hol jelent meg? Szerinted a játékok általában hogy jelennek meg? Egyszerre vagy sem? Japánba? Na most szerinted egy játék az így egyszerre jelenik meg, vagy mindenhol? Vagy sehol se? Mindenhol. Mindenhol? Jó, hát akkor jelöljük meg a D-t. Mi az, hogy mit tudom én? Hát gondolkodjunk már egy kicsit. Nem? Hülye vagyok a játékokon. Jó, azt mindenhol mondta. Jó, akkor legyen a D, és mi a helyes válasz? Következő versenyző? Gyere! Ráérünk. Na. Következő kérdés. Hány éves Violet Evergarden az anime alapján? Azért ne dobd ennyire magad. 13, 14, 16 vagy 18?
Úgy rémlik, hogy fiatal. Nem láttam az animét. Egy cikket olvastam róla. És azt tudod, általában mindig fiatalabbak, mint ahogy kinéznek. Igen, igen, azért gyanús. 13 az egy picit soknak, annyit kicsit kevésnek tűnik, a 18 az már soknak. Két véglet, ja. Úgyhogy legyen mondjuk a B. Legyen B. Az olyan elég egyetemű fiatalnak. Legyen B. Jó, legyen B. Taps! Elég animé tűzés. Tessék, egy kis kulcsartóz. Sebastian. Következő versenyző. Na, míg megpróbálkozom. Gémeres kérdés következik. Igen. Na, valaki. Star Wars-os pólós fiú. Na, ti, gyere. De eddig majdnem mindig jó volt a tipp. Na. A Witcherek melyik elemet idézik meg az igni jel használatakor? Föld, levegő, víz vagy tűz? Nem játszottam vele. Hallod, nem játszott vele. De könyvet olvastad? Nem, én olvastam. Ja, Dilolos vagyok, jó. Szép az a sárkány ott, nem? Uh-huh. Esetleg a D. Tűz, mondjuk. Oké, D. Mi a? Megjelölte, igen, a D-t. Igen. Igen! Egy kis cukitól. Kérdésen. Na, Viga. Az, gyere. Ezt, ha nem tudod, akkor hazamehetsz, jó? Ki nyerte meg az UA Sport Fesztivál első fordulóját a Boku no Hero Akadémiában? Bakugo Katsuki, Midoriya Izuku, Todoroki Shoto, vagy Ida Tenya? A. Jó. És mivel? Milyen versenyszám volt? Hát, amikor harcoltak egymás ellen. Jó. Jó, jelöljük meg az át. Jó, most már hazamegy. Hát Midoriya, hát mit csinált? Beugrott a mindent ebből. Igen. Na, hátjátok, hát ez ilyen. Ez készültünk, tehát készültünk. Ja, mert a My Hero Akadémiát néz, nem a Boku no Hero-t, jó. Jó, van ez így. Na? Kövi? Gamer kérdés? Ez az! Gyere! Hogy hívják a The Last Guardian hatalmas fenevadját? Iko, Argo, Triko vagy Kurikuri? Ilyen nincs. Na. C jó? Neked jó, hát legyen C. Oké. Okay. Egy poki. Na, Kövi, Tibi, nem akarsz jönni? Gyere már! Na, gyere már! Hát olyan ingyen jó kis cuccok vannak, gyere már! Olyan katonás vagy, azt látom. Jó. Hú, ez jó kérdés lesz. Hogyan halt meg Kazuma a Konosubarashi Sekai Shukufuku Wo animében, azaz Konosubarashi, Konosuba, ami után átkerült a párhuzamos világba? A szívromot kapott, elütötte egy traktor, lezuhant, vagy a vízbe fulladt. Mi?
Azt mondja, a traktor csak nem üti el. Ez a túlvidéki. Vidéki. Hát ez elég népbetegség a szívrom, tehát az jó lesz szerintem. Jó. Azt mondták A. Látod? Ennyi százalékban is, animében is szívrohamba halnak meg valaki. Na. Kapsz egy totorostól, tess. Köszönöm. Filmes lesz. Következő. Marveles. Na, valaki gyorsan. Hát még annyi minden van itt. Gyere. Nem te. Maradjál. Szia. Na, szóval, milyen színű végtelen kő nem létezik? Narancs, türkiz, lila vagy piros? Ugye a Thanosnak a kezén, ami van a kesztyű, és abból van a kriste. Türkiz? Miért? Mert a többi az micsoda lehet? Várjuk. Hát a narancs az, azt szerint... Lila? Ez meg a reality. Piros van, piros nem tudom. Az is van, az van a Xanderon, nem? Szóval akkor. A türkiz. Jó, megjelöljük a türkiz. Ez az! Ocsakocsán! Na, a következő animés lesz. Gyere! Rém egyszerű kérdés lesz. Mi az utolsó bűn a Nanatsu no Taizában? Büszkeség, bujasság, kapzsiság vagy fösvénység? Csak az animében, szóval nem új alapból. Animében, igen. Mi az utolsó bűn a Nanatsu no Taizában? Jó. Jó, akkor. Igen? Legelőször volt az a sárkány, aztán büszkeség lehetett. Bujasság az a rózsaszín hajó futa vagy mi. Utána jött-e valaki. Fú, volt amit nagylány, az velük volt. Jöttem volt, aki akkor, mikor láttam azt az óvát velünk csak. Nem tudom. Legyen a bujasság. Legyen a bujasság. Nem tudom. Nem látom. Nem láttad az animét? A rózsaszín hajú fiú után jött-e még valaki? Igen vagy nem? Nem? Nem jött? Akkor legyen a bujasság. Legyen a bujasság. B. Nem. Büszkeség. Melyik karakter? Melyik karakter a büszkeség? Melyik karakter a büszkeség? A toroszlán büszkeség. Ha szeretnél? Jó. Oké. Akkor. Filmes. Gyere. Gyere. Majdnem elmondtam. Mi a nevük az óriás robotoknak a tűzgyűrű filmekben? Gundam, Gunman, Jager vagy Meha? Tűzgyűrű. Az film? Nem. Nem. Jager. Nem? Mit az agancsoskóval? Jöger, igen. Jó. Akkor Jager lesz, oké. Az. Totoros tollat. Köszönöm szépen. Szí, akkor van még időnk egy pár perc, jó? Animés kérdés lesz.
Gyere, Viga, ezt tuti, ha nem tudod, akkor nem is tudom. Igen, akkor is kapsz valamit most már. Gyere. Azt tuti, tudom, hogy nézi. Biztos vagyok benne. Na, jöhet. Mi lakozik a lóhere 5. levelében a Black Cloverben? Démon, hatalom, remény vagy szerencse? Tehát, izé. A démon ringli. Az kié? Kié a démon? Hát a főszereplőnek. Jó, nem szabadtam meg. Hagyjál már. No, szóval akkor a... Igen, nagy tapsot neki! Ugye? Azt az érem. Tessék. Gyere, Egérke. Igen. Beugratós kérdés lesz. Erre én is ráfutottam. Gyere, föl, nyugodt. Gyere. Hány féltestvére van ténylegesen Havas Johnnak, Ned Stark fogadott fiának? 0, 2, 5 vagy 6? 0. Miért? Hát, mert nem Ned Stark fia. Így van. És? És az anyuka meghalt szülés közben? Féltestvér. Ja. Ja. Van neki kettő. Ki? A Targaryennek. Akkor jelöljük meg a kettőt? Aha. Jó. Akkor jelöljük meg a kettőt. És igen. Tessék. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Mondom, én először tényleg ráfutottam erre a kérdésre, hogy a what? Jó. Na, következő. Ez egy most ezután következő animéből lesz a kérdés. Ki mászik ott? Ki sunyog? Na, gyere már. Gyere már, Gabi. Pénz témában te verhetetlen vagy. Pénz. Gyere már. Az idő pénz. Hát na, ezek a már. Na jó. Aha. Mekkora összegét vette meg Csiszét Eliász a Mahotskai Noyomé-ba? 100 000, 500 000, 1,1 millió vagy 5 millió? A cél az túl hülyeség, az lesz az. Akkor 5 millió. Biztos? Legyen. Jó. 5 milliós kérdés. Megjelöljük? Jó. Oké, akkor jelöljük meg. Igen. Amúgy igen. Na, mit kér? Mit tudom? Na jó, hát az érzem, mi már? Hello. Tessék. Olyan már van? Tollat kérek, olyat már rég akartam amúgy. Ezt? Tessék. Vagy melyiket? Nézzük, akkor már sokan kell végül. Ezt, tessék. Még válogat. Húúúú. No. Még van, hát kettő kérdésre időnk. Egy mostani filmes témából lesz kérdés. Nem? Nem? Film? Gyere! Jó, gyere! Jó. Na, kövi. Milyen kocsival versenyez Parsifal a Ready Player One filmben? Hogy? Mi? A. Jó. Akkor A. Ez gyors volt. Igen. Igen. Itt a szeptor, mi az ott? Istenem. Mit kaptál előbb? Egy kucsatot? Jó. Most kapsz egy poki? Szívesen. Egészségedre. Jó. Akkor még egy kérdés, ugye? Talán, ja.
Dragon Maid? Dragon Maid? Ki látta az animét? Dragon Maid? Anime, gyere! Gyere, gyere, gyere! Mi Lukoa eredeti neve Kobayashi Senshin a mai Dragonból, Demise, Ilulu, Joy Ojama, vagy Quetzalcoatl. Jó, legyen a D. Legyen a D. Jó, lesz a D. Igen. Legyen D. A nevét. Jó, Quetzalcoatl. Majdnem, jó, nyert. Tessék, szívesen. Na, akkor még egy kérdés. Még egy, az utolsó. Utolsó kérdés. Utolsó kérdés! Ez gameres, Legend of Zelda. Miért nem? Istenem. Na, valaki? Vagy akkor legyen inkább animés? Most lehet választani. Igen. Akkor animés kérdés lesz, jó? Animés kérdés, először, másodszor. Na. Overlordos. Overlord. Gyertek már. Ez az utolsó kérdés. Jó. Akkor... Igen. Akkor lapozol, Tomi. Jó. Na. Nem baj. Majd kitotózzuk, gyere. Németül tudsz azért, nem? De. Na, jó. Akkor hányan alkották meg az Ains Ogaun C-et az Overlordban? 9, 13, 41 vagy 42? Kilencem. Így nem tudom, ilyen visszhangot hallok, nem tudom, ilyen 9. Vagy jó, akkor szóval... 9. Vajon az? Mit a korsátot kaptam? Tollat vagy pokit szeretnél? Milyen színes? Milyen? Vagy poki? Jó. Tessék, gratulálok. Köszönöm szépen mindenkinek ezt a csodás versenyt. Maradtak-e még kérdések? Majd legközelebb. Na.